Korcsoport 60 kg-os súlycsoportban a piros sarokban Horváth Dávid Szikszóról. 52 kg-os súlycsoportban Sergő magyar bajnok. Ellenfele a kék sarokban Simon Rihárd, a Vasas FC versenyzője. A mérkőzés vezetőbírója Molnár Kándor Buszról. És hát hölgyeim és uraim, akkor nagy szurkolást kérek természetesen mindkét versenyzőnek, de én azt hiszem, hogy a hazaiak szíve inkább egy picit a hazai versenyzői, Horváth Dávidé. Következik az első menet. Gyorsabb, gyorsabb, nem ügyük! Úgy igen! Dávid! Gyorsabb, ügyük el! Igen! És most vissza! Ricsi, most jössz te! Szép, tovább! Menjél! Még az első menetnek, hölgyeim és uraim, kapcsoljuk egy dinamikus küzdelmet az első menetnek eredmény. Jó, nincs hang, azért nem kiabálsz. Várjon megint! Úgy, igen, tovább! Most tényleg nem állni van el! Igen! Igen, tovább! Gyerünk, kemény vagy! Mint iskolánál, érted? Hosszabb! Dávid, gyerünk! Hosszabb, érde! Gyerünk! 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 Igen, szép, tovább!
Gyerünk, Dávid! Gyerünk, tovább a jobbodon! Gyere már el! Nincs ki értem, bajom most! Na! Tovább! Gyerünk már, támadás! Gyerünk már, kezdjél már! Tovább, gyere már, kezdjél! Gyere már, meg van halva! Gyere már! Tovább! Kezdjél már, nincs bajom! Tovább, tovább! Megkerülsz be! Kezdjél bajom! Tovább, gyerünk már! És most vissza! Üssel! Gyere már! Tovább! Gyere már! Következik a harmadik és egyben utolsó menet, kérem biztassuk a versenyzőket, Dávidot és Ricsi. Hölgyeim és uraim, a 7. mérkőzés eredményhirdetése következik. Egy hakkunpontozással győzött a piros sarokban Horváth Dávid, a szikszói hazai versenyző. Gratulálok!